A tömegnek egy része elindult a Kunigunda utca felé. Fekete Győr András felolvastott egy 5 pontos petíciót, amit szeretnének az MTV-ben beolvasni élőadásba. Hatházi Ákos, Szél Bernadett, Fekete Győr András elindult és megpróbált bemenni az MTV székházába. Mit csinálnak maguk állat? Mit csinálnak? Mi van itt? Mi van itt? Ez most mi volt? Segítsenek felemelni. Hát egy derik az országgyűlési képviselőket. Majd menet közben megszólalok, ha lesz hangom. Figyelek. Mi a kérdés? Elnézést, beszélgetni szoktunk, amikor te otthon vagy és beszélgetsz, akkor meg szoktad kérdezni a feleségedet és a barátnődet, hogy mi a kérdés? Beszélgetünk. Nem, akkor erről mondjuk valamit, amit láttunk. Nem tudom. Ez a műsorrend, igen, mondja. Oké, okay, rendben. Nem tudok semmit, még nem volt gondolatébresztő megszólalás. Hát volt egy film. Itt a valóság szólít meg téged. Hát nem tudom, ezeken kint voltam, úgyhogy annyira nem volt izgalmas a dolog így. De hogy ugye amiről előtte beszéltünk, arról lehet most beszélni, hogy... Akkor nekem ugye el kell mondanom azt, hogy hivatkozni egy olyan dologra, amit a néző nem hallott és nem látott. Na ezért kérdeztem meg. Én azt mondtam, hogy hősökből hogyan vált számomra kevésbé hős, abból adódóan, hogy megismerkedhettem olyan filmekkel, mint amivel meg lehetett ismerni. Bangóni, jól mondom? Van egy olyan szereplő is. Varjú László. Nekem ez azért roppant kínos, mert én mindegyik őjükkel, vagy szinte mindegyik őjükkel beszéltem a rádió műsoromban. Hétfőn? Talán kedden. Hétfőn. Vagy kedden. Azt kérdezed, hogy milyen napon beszéltünk a rádióban? Nem. Lépjünk ki a szürreálból, vedd le a kapusznyit. Én egyrészt nem akarom levenni, mert múltkor is voltam egy olyan helyen, ahol ki volt írva, hogy bukós is, abban nem lehet bemenni, akkor nem ismerik meg az embert. Én pedig egy olyan műsorvezető szeretnék lenni, aki bizonyos témakörökben nem akar felismerhetővé válni, hogy aztán az utcán ne vadásszák le. De ahhoz képest mondanod kellett volna valamit, és azt mondtad, hogy tessék parancsolni. Szedjék szét ezt a bejátszót. Nem. Én ezt nagyon sokszor mondtam már, legfeljebb az itt lévő fekete úr ezt még nem hallotta, te már voltál itt olyan műsorban, amikor azt mondtam, hogy tessék parancsolni. Igen, amikor kiadod a kezdeményezést a kezedből, és aztán kezdjünk valamit ezzel. Szóval, hát igen. Figyelj, úgy is tudom, miről akarsz beszélni. A nézők is tudják, hogy arra célzol, hogy voltak olyan epizódjai a tüntetést követő MTV székház megszállásnak, amely epizódok neked nem voltak ínyedre. Én meg ezzel kapcsolatban azt mondom, a nézők, hogyha esetleg feltételezzük, hogy csupa politikával fertőzött néző van, azok szokták az ATV-nek az ilyen beszélgetős műsorait követni. Nem, a dolgok hogy... sokkal egyszerűbb, amíg nem lehetett tudni, hogy mi történik. Mire elmondanám, mit akarok, addigra leveszi a kapuszniát és átveszi a szót. Nem tudnék. Kiforgatni a szavaimat, azt nem hagyom. Az történt ugyanis, hogy amíg én azt hittem, hogy hősökkel beszélgetek, addig hősöknek kijáró tisztelettel beszéltem velük a rádióban. Amikor fénykép és filmfelvételeket láttam ugyanezekről az emberekről, akkor megadtam a tisztességet a tömegnek, akik nem csináltak magukból hülyét, megadtam az ATV teljes közvetítőstábjának azt a tiszteletet, ami kiárt nekik, akik egyébként olyan veszélynek tették ki magukat, mint a Rita, akit nekilöktek a rendőrsorfalnak, és közben közvetített, és amikor azzal néztem szembe, hogy Bangóni Borbély Ildikó levezényel egy performance-t, majd Bősz Anett jóval később egy sajtótájékoztatón ezt megvédi olyan kínos mosollyal az arcán, amilyen kínos mosollyal csak lehet, akkor azt mondom, hogy ez a tömeg válasszon ki magából más vezetőket, mert ezek a vezetők ebben a formában így alkalmatlanok, hogy túlszulejtik magukat, és aztán utána a gyaloggalop szintjén lehet rajtuk nevetni, Varjú László mellett elmennek ennyivel, sajnos ebben a tévében nem lesz sétálni,
ennyivel a feje mellett vala, és fekve azt mondja ennek az embernek, miközben így tartja a telefont, hogy tudom, hogy bele akart rúgni a fejembe, miközben a Pali messze elkerülte, és én ezekkel az emberekkel, amikor bent voltak a székházban, a rádión keresztül a legnagyobb tisztelet hangján beszéltem, Kunhalmi Ágnessel, Szanyi Tiborral, Varjú Lászlóval, Újhely Istvánnal, nem merő Facebookozott, és aztán szembenéztem azzal, ami ott bent történt, amit már nem tudok elfelejteni. És mi az arra tulajdonképpen a probléma? Most arra akarsz célozni, hogy ez egy színjáték volt? Én nem tudom, hogy színjáték volt, nevetségesek voltak. Hát ez egy aspektus, és nyilván egy-egy ilyen történés többen többféleképpen értelmezünk. Én nekem nem ez a lényeg, amiről beszéltél. Én nekem az a lényeg, hogy most tulajdonképpen mit is láttunk itt? Azt láttuk itt, hogy az országgyűlési képviselők nagyon megfélemlítették, most idézem az MTV-t. Megfélemlítették a székházban dolgozókat, erőszakosan léptek föl, és ha még két ilyen hülyeséget mondok, akkor biztos fölvesznek a Fidesz propaganda gépezetébe. Szóval azért ezennél egy picit több volt. Amiben több volt, most hagyjuk, hogy miért. Mondanék egy példát, ha téged megállít az utcán a rendőr és igazoltat, akkor tetszik, nem tetszik, most megint egy picit jogász leszek, neked nincs jogodot elbírálni, hogy ő most jogszerű, nem jogszerű, az intézkedésnek alá kell vetned magad. Itt ezeken a képeken azt lehetett látni, meg amit még a tévében láttunk, hogy ott áll egy készenléti rendőrségű piros megkülönböztető jelzéssel álló rendőr, a szem előtt történik egy bűncselekmény, és annyit sem mond, hogy muk. Ez a baj. Arról most már nem beszélve, hogy ezek az agyonművelt vagyonőrök, már nem tudom minek nevezni őket, ezeknek egész egyszerűen nincs joguk hozzám érni. De mondhatom azt, Péter, hogy amit te mondasz és amit én mondok, azok egymás mellett egymás vannak? Egymás mellett vannak. Természetesen úgy is kezdtem, hogy több szempontból látjuk a cselekményeket. Számomra ez sokkal inkább, hogy mondjam, felháborítóbb, mert holnap, meg holnap után itt mindannyiunkat majd ilyen vagyonőr fog taszigálni, löbdösni, kidobni, és nem tudom mit csinálni, csak azért, mert ő úgy gondolja, hogy neki lehet. De ők nem olyan egyszerű vagyonőrök, ha jól tudom, hanem ők a belügyminisztériumnak az irányítása alatt állnak. Az nem minősítő szempont. Tudom, csak azért, hogy, tehát, hogy ez nem az, aki a közérben áll, nem az a típusú biztonsági őr, hanem ők van, jól tudom, más jogosítványa. Civil, semmilyen más jogosítványa nincsen, a törvény ugyanúgy vonatkozik rá a vagyonőrökről szóló törvényük, a civil biztonsági szolgálata voltak. Volt, nem, Pintér úr már nem tulajdonos, de régen volt, oké. De ez nem jelenti azt, hogy ő hozzád nyúlhat. Hát ez szó de most nem védeni erő. Akartam őket szólni, hogy azt úgy néz neki. Tehát, na most, és gyakorlatilag én most arra leszek kíváncsi, hogy most elkezdem ezt jogászkodnak, egyszer van egy hivatalos személy elleni erőszak, ezt ugye minden egyes országgyűlési kép, és a titulusánál fogva hivatalos személy, büntető törvénykönyv értelmező magyarázat. Egy, kettő. Az a rendőr, aki ott ugye szolgálatban van, és nem intézkedik. Hát ugye mi beszéltünk a rádiósoromban, tehát ugye megint, az, hogy a rendőrt nem engedik be. Hát most... Az, hogy kijön a jegyző... Az egy külön téma. Tehát ez amiről te bár ne beszéltem volna, bár ne láttam volna ezeket a felvételeket, Péter, amiről te beszélsz, azok tulajdonképpen sokkal fontosabbak. Igen. Annál, mint amit én mondottam. Csak Az a baj, hogy közben ezek az emberek megmaradnak politikai ágensnek, és ők lesznek azok, akik arra kérik a tömeget, hogy ők képviselnek. Na most egy pillanat, azért figyelj, én értem, hogy te mit kifogásolsz azokban a performanszokban, amelyeket rosszul kitalálva, rossz szájízt keltve az országgyűlési képviselők előadtak, ott rossz ötlet volt, lehet mondani. De azt gondolom, hogy azért tartsunk valami épp kézláb értéksorrendet, hogy minek mi a jelentősége. Én azt hiszem, hogy annak, amiről a Zamesnik beszél, annak van jelentősége. Okay, érinte, ennek meg abban... az a jelentősége, hogy ügyetlenek voltak. Az ezek nem, az emberek. Az nem ügyetlen. De. Azért, mert ezek az emberek életükben egyszer a saját svungjukba belecsavarodva, mert hogy behajszolták magukat egy helyzetbe, nagyon helyesen bementek, hogy elmondassák a televízióban azt, amit szeretnének.
Amire egyébként a szakma egyébként egységesen úgy reagált, hogy egyébként ugye Kert Attilával készült interjú, aki ugye akkor igen volt a... Azt akartam mondani, hogy ez egyszer már én is álltam ellen egy ilyen petíciónak, azt hiszem a Torockai László igen hozta volna, vagy adta volna át. És ez továbbra 2006. is azt mondom, hogy az országgyűlési képviselő, vagy a Torockai László és Jobbikos baráti köre, az akkor még, az egyaránt nem mondhatja azt, hogy oda megyek és beolvasom. Ilyet nem tehet senki. Ha én szerkesztő vagyok, vagy programigazgató, azt mondom, hogy átveszem a petíciót, aztán eldöntjük szakmai szempontból, és valószínűleg a hírszerkesztéssel feldolgoztatom és felolvastatom. De ez mindegy, mert ezt a képviselők egyrészt nem szokták tudni, másrészt meg annyi frusztrációnak tette ki őket a saját országgyűlési abszolút működésük. Ez így van. Hogy akkor, amikor egy cselekvési lendületet vettek, akkor akkor ez a lendület, ez belesodorta őket olyan típusú cselekvésekbe, amik nekem se tetszettek, de tök mindegyek abból a szempontból, hogy egyébként ővelük ott mi történt. Szerintem neked igen azért neked igen, nekem meg olyan, mint az a mélyfagyasztott dolog, amit felolvasztanak és aztán visszaraknak. Hallgatózol. Mi a baj ezekkel a performanszokkal? Tehát miért performanszként interpretáljuk ezeket? Azt látom, hogy a magyar jobboldali nyilvánosságnak nagy szolgálatot tesznek ezek a videóknak a újra és újra bepörgetésre, hogy most Kunhalmi János neki csapódik az ajtónak, neki szalad, visszapattan. Én megnéztem 15-ször, de minek? Nem tudom eldönteni, és igazából nem is érdekel. Az a helyzet, hogy vannak ezek a politikusok, akik kimozogtak a komfortzónájukban 8 év után, olyan helyzetbe kerültek, amit egyébként lehet ezt jogi szemmel nézni, annál nehezebb ez a történet. Na, hogy bepánikolnak, hogy olyan reakciókat adnak, hogy rossz performatív aktusokkal élnek, de az a helyzet, hogy abban a helyzetben mi, hogy hogyan viselkedtünk volna, fogalmunk nincsen, valószínűleg nagyon hasonlóan viselkedtünk volna. Azt, hogy egy országgyűlési képviselő rámegy három vagyon és vagy biztonsági őr, nem tudom, és ott ő hirtelnyében, hogy retorikailag úgy él bele a Facebookba, ahogy az, ami is a probléma önmagába véve. Ha ezekkel a politikusokon van sapka, az a baj, ha nincs sapka, az a baj. Most kimozottak a komfortzónából, tulajdonképpen cselekvőként léptek fel, fölmutattak egy erős, teljesen mondjuk tematizációs képességet, és most mi arról beszélgetünk, a pesti srácok, a 888, a Magyar Idők és a többi kattintás és példányszám nélküli orgánumhoz hasonlóan, hogy ezek a aktusok vagy akciók, ez most falcsapódás, kínos vagy nem kínos. Ez rendben volt úgy, ahogy volt. Engem nem érdekelnek az, hogy most a Hatházi Ákos, amikor kifele kiverték, akkor azt lehetett volna neki egy kicsit schwarzeneggeresebben is megoldani. Nem tudom. Azt, hogy most miért pánikolt be Szél Bernadett és mondjuk kiabált furcsa mondatokat, meg Mission Impossible, nem tudom, mert nem tudom, hogy hogy viselkedtem volna én magamban a helyzetben, de azt tudom, hogy ők a komfortzónájukon kívül voltak. Jó. Én most nem fogom megmondani, a rádióműsoromban elmeséltem, hogy kivel találkoztam másnap a Hentesnél, és beszélt erről a történetről. Én elfogadom, ugye mi öten vagyunk, én műsorvezetőként egy csipetnyiben se vagyok több, mint ti, sőt, elnézést, hogyha az elején hosszan beszéltem volna. Az, hogy ki kivel azonosul, én azt tudom neked mondani, hogy maga az esemény hatott rám, amiről az Amesnek beszél, az annál még jobban hat rám. Azok, akik ezt kiváltották, azokkal nem voltak olyan állapotban, amivel nemi erőszakot egyébként el lehetne követni. És ez sajnos utólag derült ki. Hát ők ezt már ugye múlt hét szerda óta ilyen felpörgött állapotban voltak, amikor volt ez a botrányos parlamenti ülés. Tehát onnantól kezdve lehetett látni, hogy valahogy nem tudom mit, hogy akut cseréltek volna a képviselők, egyszer csak fölélettek és elkezdtek úgy csinálni, mintha ha ők is látnák, hogy ez itt egy ilyen látszat demokrácia, itt nem lehet bohóckodni bizottságokkal, meg interpellációkkal, meg sajtótájékoztatókkal, meg nem tudom mivel. Az én problémám az, hogy egyrészt ez nem tudom meddig tart ki. Én ezt hallottam, amikor ezt mondtad a DAP hírében. Hogy nem tudom, hogy ez meddig tart ki. A másik problémám, ha már itt tartunk a szerdánál, hogy szerintem szerdán csúszott el ez az egész történet azon, hogy ugye ott az ellenzéki pártok összeszedték magukat, és adtak egy műsort, most a műsor idézőjelben egy normális, valid műsort adtak a parlamentből, ahol bemutatták, hogy hogyan működik a Fidesz. Délután oda ment egy csomó ember, spontán, tudom én, pár ezer ember a parlament elé. És az egész, ami miatt ugye ez kibukott ez a balhé, most ez az aktuális, ugye ez a szakszervezeteknek az issue-e, de és szakszervezet sehol nem volt. Ez pontosan így van. Kordás László lement a tüntetőkhöz, ott kezet fogott néhány emberrel, és nem történt az, aminek ilyenkor szerintem történnie kellett volna, hogy a szakszervezet aznapra hirdett demonstrációt, nem egyeztet meg a társszervezetekkel, meg még egy bizottság, meg még egy leülés, hanem akkor odavinni egy-kettő, pedig az, hogy ez ilyen órád is volt. De hogy
hogy pontosan tudhatták, hogy szerdán el fogják fogadni ezt a törvényt. Tehát nem jó, egy másodperc, Feri, le tudjuk adni a harmadik filmet, és utána a másodikat. Nem akarom átszerkeszteni. Mert hogy nem lesz beléd folytva a szó, csak én egyszerre próbálok a szerkesztőmnek eleget tenni, aki azt mondja, hogy menjünk tovább, és azt gondolom, hogy a Böcskeinek is meg kell még szólalni, és ki tudja, hogy ki mindenki akar még megszólalni. Úgyhogy maradunk itt, de lesz még egy filmünk.